lényeg az, hogy mindent el tudsz érni, de szép sorjában. És a másik, hogy mi az, amit kell csinálni ahhoz, hogy az ember tényleg harmonikusan tudjon élni, és ne őrüljön bele, és sikeres legyen, tudd, hogy mit akarsz. Tehát ez annyira alapnak tűnik, és egyébként erről azért nem akarok nagyon részletesen beszélni, mert tudom, hogy tele van a net információval, és erről már rengeteg előadás volt, hogy hogyan tudod a stratégiát összeállítani, hogy mit akarsz az életben, de ez tényleg nagyon fontos. Annyira alap, és mégis annyi ember van, aki azt se tudja, hogy mit akar. Egyetlen egy dolog borítékolható, hogyha azt se tudod, hogy mit akarsz, akkor nem tudod elérni. Jó? Tehát én ezt úgy szoktam mondani, hogy amikor tudod, hogy hova akarsz utazni, tehát tegyük fel, el akarsz menni New Yorkba, akkor meg tudod tervezni az utazásod állomásait, és jó eséllyel el is tudsz jutni New Yorkba.